A falubeliek kedvelt találkozóhelye a polgármesteri hivatal előtti kis park Kaposszegcsön, amely az elmúlt hetekben új külsőt kapott. A felújítás időszerű volt, a padok és a híd faszerkezete ugyanis az elmúlt években elhasználódott. Az önkormányzat saját költségén finanszírozta a beruházást. Számunkra azért fontos, mert mindennek a kezdete, itt a kisgyerekesek, itt szokták tologatni a gyerekeket, az új házasok, a friss házasok ráállnak a hídra. Ez gyakorlatilag egy 20 éves, 20-21 éves híd, akkor itt a vízmű területe volt, és akkor kapta meg az önkormányzat használatba teljesen. És akkor kialakították ezt a parkot, ami most már tényleg korrodálódott, elavult, és az egész faszerkezetét ki kellett cserélni, és most azt mondom, hogy egy 15-20 évig ismét használhatják a fiatalok, a gyerekek, az idősek, mindenki, akinek tetszik, és akinek kicsit pihenés gyanánt majd jó szolgálatot tesz. Egy olajgyűjtőt is kihelyeztek a település központjába, segítve ezzel a szelektív hulladékgyűjtést. Máshova kellett viszont átrakni a már megszokott helyen lévő hulladékgyűjtő szigeteket, ugyanis sok átutazó hagyta ott a jelentős mennyiségű szemetét. Hulladékgyűjtő szigeteink kint voltak a településen több helyen, viszont sajnos már nem a helyi lakosság használta, hanem átutazók lerakták folyamatosan a szemetüket, ami nekünk nagy terhet jelentett, mint gondozás szempontjából, mint ugye a környezet megóvása szempontjából, mert nem megfelelően használták őket, illetve hát csúnya is volt. És gyakorlatilag ezért azt találtuk ki, hogy amint megszűnt a szerződés erre vonatkozóan, hogy fel kell ezeket a helyeket tartani, összegyűjtöttük őket, az önkormányzat melletti telken megalapítottunk egy nagyobb szigetet, oda most bárki behozhatja munkaidőben a szelektív szemetét, illetve a Liget lakótelepen is, ami pont a bejárattal szembe egy csúnya volt, hogy oda dobálják a nem megfelelően a szemetet, az átkerült az Innovációs Központ parkolója sarkába, ahol egy viszonylag frekventált, de mégsem egy annyira szem előtt lévő helyen helyezkedik most el. Az önkormányzat számos pályázatot nyújtott be különböző felújításokra, eddig két helyről kapott pozitív eredményt. Gyakorlatilag szinte mindenre beadtunk, amire lehet. Ebből most már jönnek az eredmények, hála Isten ismét. Köszönjük szépen a támogatást. Nyert most már eddig a meghirdetettek közül a Magyar Falu Program keretében az útfelújítás gyanánt a kerékpárutunk. Ez azért volt nagyon fontos, ugye a közút kezelésében van, de a miénk a tulajdon, és a Kaposszegcső és a Liget lakótelep között a nagy fáknak a gyökerei felnyomták ennek az aszfaltját, illetve az alatta lévő betont. Szinte már használhatatlan és életveszélyes volt, főleg a szürkületbe és az esti órákba, és gyakorlatilag most ennek a felújítására nyertünk forrást, ami reméljük, hogy pár hónapon belül meg is valósul. Sajnáljuk, hogy a nagy fákat mellette a közút kivágatja, de sajnos ezek életveszélyesek voltak, illetve reméljük, hogy anélkül is szép zöld lesz ez a környék, hogy most ezek kivágásra kerültek. Az elmúlt időszakban szintén pályázati támogatásból újították fel kívülről a főzőkonyha és az étkező épületét. Megújult a főzőkonyhánk, illetve az étkezőnknek a környezete. Gyakorlatilag kívülről szigetelést kapott az épület, illetve a födém szigetelés került megvalósításra, illetve önerőből itt egy akadálymentes mosdót alakítottunk ki. A másik pályázatunk, amiről most megkaptuk tegnap az eredményt, az a BMS forrásból, a BMS feladatellátási forrásból. A régi tejcsarnokunknak a felújítása lesz, ez gyakorlatilag egy tornaszoba lesz, ami azt a célt fogja szolgálni, hogy az utánpótlásportnak egy olyan helyet biztosítsunk, ami nem a tornatermet kell kinyitni, nem mindig a műfős, hanem amikor rosszabb idő van, akkor is be tudnak menni egy tornaszobába, tudnak ott edzeni, gyakorolni, illetve az alsó szintjén pedig egy konditermet kezdünk kialakítani, hiszen akár egy focinak, ami a Bozsik épül rá, akár itt nagy az atlétikának a szerepe, tehát gyakorlatilag mindegyiknek az alapja a jó kondicionált sportoló. A Magyar Falu Program nyújtotta forrásból sikerült az önkormányzatnak megvásárolnia a régi takarékszövetkezet épületét, ahol körzeti megbízott irodát szeretnének kialakítani. A felújítás már elkezdődött, a nyilászárokat kicserélték, és jelenleg az udvartér kövezik. Ezt saját költségvetésből finanszírozzák.
Gőzerővel szervezik a július 24-ére tervezett falunapot, ahol a megszokott zenés, táncos és gyermekprogramok mellett egy igazi különlegességgel készülnek a szervezők. Terveznek továbbá kiállítást, könyvbemutatót és német színházi előadást is.